Ez a videó a MIFIS 2025-ös versenyére készült a Torda Josika Miklós Elméleti Liceum a 8-os Nudlik csapata által. Ebben a kísérletben a soros és a párhuzamos kötés hátrányait és előnyeit fogjuk bemutatni. Mire lesz szükségünk? Áramforrásra, húzalokra, 2 vagy 4 égőre, voltmérőre, ohmmérőre. Az általános bekötés. Hátránya az általános bekötésnek az, hogyha az egyik égő kiégett, megszakad, az áramkor így leállítva a többi égőt is a sorban. Még egy hátrány, hogy az égők gyengébb fénnyel világítanak, mint ha párhuzamosan lenne bekötve. A párhuzamos bekötés. Hátránya. Ebben az esetben az égőkapocs feszültsége magasabb, emiatt több energiát fogyaszt. Előnye, ha az egyik égő kiég, a többi tőle függetlenül égbe marad. Hogyha egyforma égőket használunk, akkor egy soros bekötésnél nagyobb feszültségre lesz szükségünk, mintha azokat párhuzamoson kötnénk. De viszont, hogyha párhuzamos kötést használunk, több energiára lesz szükség. Nézzük meg gyakorlatban is. A soros bekötésnél 2 hasonló égőt használunk, ellenállásuk 3,5 ohm és 2 ohm. Ha feszültség alá tesszük, akkor a kapocs feszültség a 12 voltos égőkön 8,3 volt. Párhuzamos bekötésnél 2 autóégőt használunk, ellenállásuk 2 ohm. Ha feszültség alá tesszük, a kapocs feszültség az égőkön 11,2 volt, ami közelebb van a 12 volthoz, mint a soros bekötés.